I received now this wireless microphone product sample. Mikrofon termékmintát. We will see Hogy mit tartalmaz az what a this titokzatos mysterious kis little dobozka. box contains. Tehát So, it's a LensGo wireless van microphone. szó. A típusa The type LWM308C wireless microphone. Így At first glance, ránézésre egy elég it's a pretty szép nice formatervezett designed készülékről van device. szó. Megnézzük a Let's doboz see belülről mit what's tartalmaz. inside the box. A The doboz box szép. is beautiful. The kit includes an instruction manual and first Először we is have van nekünk itt transmitter. egy transmitterünk, ami This is actually the microphone. Ez lesz This a microphone will be on felvétel the subject alanyán of the ez recording. a mikrofon, ez This adja gives a the audio jeleket. signals. You Ezt can vagy az either övére tudja put this on feltenni, your vagy van belt rajta or egy have ilyen such a screw on csavar, it, ami with az which állványra valahol it can be felrögzíthető. mounted on a stand. És van egy And we have a receiver, egy vevőnk, ami viszont which in a turn videó will be on the video rögzítő recorder. Igazából In fact, a the design of kivétele both mindkét devices készüléknek is pontosan exactly the ugyanolyan, same. tehát ezt This lehet receiver rögzíteni can a also be attached övre, to the belt vagy egy or with a állványcsavarral tripod egy screw to a tripod állványtartóra. holder. És van And egy there is an tartozékos accessory doboz. box. Nagyon It's very érdekes. interesting. Ezt jelenleg At the moment, nem tudom, hogy I mire don't lehet know tenni. what to put on. Van egy We jack have a jack csatlakozónk, connector, aranyozott golded design, kivitelű, ez seems egy jó good minőségnek quality. tűnik. We Van have egy a tripod screw. állványcsavarunk, With illetve this, felvevő we készülékre can tudjuk perfectly ezzel set up nagyszerűen these rögzíteni devices ezeket az on eszközöket. the recorder. Kis A csiptető little clip és egy and a szél wind noise zajcsökkentő. reducer. Ez egy másik This is another jack connector. jack csatlakozó. You can Ugye see látható the a különbség difference a kettő between között. the two. Ez This az is typically for okostelefonokban való smartphones jellemzően, and ez this pedig goes to other régebbi devices. készülékekbe. Van We egy have a charging töltőkábelünk, cable, micro USB charging töltőkábel cable a to the devices készülékekhez, ugye, for charging. töltéshez. Here Van is a our actual tulajdonképpeni microphone, mikrofonunk, ami which is a stereo mikrofon. microphone. Van egy ilyen There is such a clip clips, amivel with which it rögzíthető. can be fixed. Így. So, Ez pedig and a this is a small szélzajcsökkentő cap kis that reduces kupak. wind noise. Tehát ez So, this ez is a our mikrofonunk. microphone. Van We még egy also USB have another kábelünk. USB cable. Ez This means azt jelenti, that hogy we a can két charge the készüléket two egyszerre devices tudjuk at the same time. tölteni. Most Now, let's nézzük look meg, hogy hogyan at is how működik this ez az whole egész system rendszer a works in gyakorlatban. practice. This protective film is now removed from it. The device has a brilliantly shiny surface. The device is beautiful, aesthetically well designed, and looks good quality. Let's see another one too. The device is imposing beauty. A töltés az úgy Charging is történik, done hogy by, kapunk we got mindegyikhez two külön egy unique charging cable for töltőkábelt, each, ami which egy is a micro USB USB-s charging cable. töltőkábel, és And here itt is a the micro töltéshez USB connector használatos micro used USB for csatlakozó. charging. Now Most ebbe we fogjuk will plug into this the micro csatlakoztatni USB ezt a micro cable USB kábelt, that amit was a added töltéshez for adtak. charging. Ebben az In esetben, this amikor case, nincs when the bekapcsolva a device is készülék, not switched on, így this néz is ki a what the töltés charging feedback visszajelzése. looks like. És ugye, ha Once feltöltődött, charged, akkor ez it will show statikusan static, teljes full töltöttséget charge. fog mutatni. Abban When az esetben, the ha device be is van kapcsolva a switched on, készülék, akkor then szintén the ez small a charge töltés indicator visszajelző icon kis ikon shows aktív, active mozgást movement. mutat. Amikor When charged, feltöltődik, egy it will statikus, show a teljes static, töltöttséget full fog charge. mutatni. Tehát So, miután a készülékeink once our teljesen devices fel lettek are fully töltve, charged, we összehangoljuk a két synchronize the two készüléket. devices. We Mindegyiket turn them all bekapcsoljuk. on, 3 3 seconds. másodperc. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Megjelenik The a display kijelző, shows the current az aktuális status. állapot, illetve Respectively, a the control LED mutatja, indicates be the van device is kapcsolva switched on. a készülék. A The frekvenciát azt frequency, igazából in fact, it's enough to elég change itt on the a transmitter. transmitteren az adón váltani. Szintén Also, with the plusszal plus key, láthatóan visibly changes in sync. szinkronban változik, ahogy As soon ráhangolódik, as már the meg is device is változott tuned, a the vevőnek frequency a range of the frekvencia. receiver
has already changed. tartománya. Szinte It aligns azonnal almost összehangolódik. immediately. A The receiver vevő can receive az two 2 darab transmitters. készüléket tud fogadni, Therefore, ezért itt here a in the második place of the készülék second helyén, device, amit denoted by B-vel B, jelöl, there is jelenleg nothing at nincs the semmi, moment mert csak because egy we only have A-készülék one van, az E pedig ez. device, and that A is it. hangerő We can a adjust the volume volume gombon by pressing and megnyomásával holding the tudjuk plus szabályozni. and minus buttons. 15 Capable of lépéses volume control in 15 hangerőszabályozásra steps. képes, az Both adó is, the és a vevő transmitter is. and the receiver. Ugyanezt The same is elérjük achieved on the vevő receiver. készüléken is. Értelemszerűen a It mínusz makes gombbal sense lefelé, to move the a volume plusz gombbal down with minus felfelé key tudunk and up léptetni with a plus hangerőn key. is, és a csatorna And the channel frequency frekvencián is. too. Tehát a távoli So mikrofon, the remote az microphone, átadó, the transmitter, az úgy looks néz ki, hogy like egy it has csatlakozója van csupán, only one connector, és ebbe az egy and this csatlakozóba lavalier kell microphone ezt a must be lavalier plugged mikrofont into bedugni. this connector. Ezt bedugjuk We will ide, plug this in here. ezzel With this ez unit ö, fully teljes equipped. mértékben felszerelt, Has nothing nincs else más to add. hozzá. Nézzük, hogy Let's csatlakozik see egy mobiltelefonhoz. how this receiver ez a unit is connected to vevő a egység. mobile phone. Figyeljünk rá, hogy Note van that két we have two csatlakozó connecting vezetékünk. wires. Az egyik One of three free pin, érintkezős, a másik the 4 other három. four free. A mobiltelefonok Mobile phones a 4 use the 4-pin érintkezős connector. jack dugót So, használják, we ezért plug azt it beledugjuk a into mobiltelefonba. the mobile phone. A vevő egységbe pedig Insert the a 3-pin jack mikrofon plug helyére into the receiver unit bedugjuk in place of the három microphone. pólusú jack dugót. Ennyi That's a it. mobiltelefonnak Plugging in a the cell phone. csatlakoztatása. Now, Most nézzük, hogyan let's see how csatlakoztathatjuk we egy can connect this device to számítógépbe a vagy computer laptopba or ezt a laptop. készüléket. Tehát So, a the számítógépen computer van egy has a connector mikrofonnal marked jelölt csatlakozó, with a microphone. oda fogunk We csatlakozni, will connect there hozzá a with három free pin hármas wire. vezetékkel. This Ez a is mikrofon the microphone csatlakozója. connector. És And this ezt is becsatlakoztatjuk plugged in the a vevő microphone készülék jack mikrofon on the csatlakozójába. This is how to connect to computer. This leather pouch is for inserting this device as a protective case. Gyanánt. Úgy, hogy Bypassing this belt clip az övklipszet through this formed átbújtatjuk ezen a opening. kiképzett nyíláson, és And így so tudjuk ezt we pontosan can beleilleszteni accurately ebbe a tokba insert ezt a this kis device. készüléket, amikor Thus, már viszont nagyszerűen Perfectly protected védve from van a external külső influences. behatásoktól. És What hogy mire are valók these ezek a little kis patent parts patentos for? részek, hogy a To protect the wires vezetéket from védje breaking. a kiszakadástól. Ugye a We can vezetéket patent the bele wire tudjuk ide here csiptetni, és and a protects megrántás against jerking ellen quite elég well. jól véd. Also fasten the microphone cable with the snaps. Így tudjuk This way we can protect the wire from jerking. megrántástól megóvni. Így Used in this használható way, riporter this wireless mikrofonként microphone ez a kis is a reporter vezeték microphone. nélküli mikrofon. I will now present a possible method of assembly. In this case, I will put this receiver on a camera. In this case, here is the mounting point for this camera, called the flash shoe. We need to use this adapter for this socket. This can be fixed with the lower screw and screw the receiver into the top. The receiver unit has two connectors. One of the headphones that can I use to monitor the incoming volume in real time. The other connector transmits the microphone signal to the camcorder. Since the microphone signal typically comes from the front, I place the receiver antenna forward on it. Now we have to connect the two. This triple connector should be used. We are looking for the microphone input on the camera. In this case, it's here. We connect one end here and the other end
is connected to the output socket of the receiver. Thus, the received signal is transmitted to the camera by the receiver unit. We can even do this by monitoring the incoming sound using a headset. The headphones are connected to the headphone mount connector on the receiver. So, and with this, we can monitor in live how strongly the sound arrives in our receiver camera. This is such extra information, optional. The other device that the target person has is the microphone unit. A microphone should be connected to this, logically. We can put this microphone on our clothes, or it can be placed anywhere. Even we use it as a handheld reporter microphone. We have now physically assembled the two devices. For this to work, we need to turn them on. I turn on the camera. Here is a diagram of the recording volume on the camera, which is currently apparently not working. I start the camera, recording mode. I turn on the microphone unit. The receiver, press the power button for more than 3 seconds, for 1, 2, 3, and apparently the device is turned on. We also turn on the transmitter of the microphone, 1, 2, 3. Ez is bekapcsolt, ezt egy kis LED is jelzi, a bekapcsolt állapotot mindkét esetben, illetve van egy kis digitális kijelző rajta, ami több információval szolgál, egyrészt a töltöttségi szintről, a jelerősségről és az alkalmazott frekvenciáról. Láthatóan egyezik a két frekvencia, tehát összehangolódott a két egység, és működik is rendesen az audio jelvétele a kamerán. Akkor most nézzük meg, hogyha eltávolodok a kamerától, fölcsatolom ide az ingemre a mikrofont, és eltávolodok a kamerától, zsebre teszem az egységet. Körülbelül 1 méterre vagyok a kamerától, és most tiszta vétel van. Most körülbelül 3 méterre vagyok a kamerától, és egy vastag fal mögé, az első vastag fal mögé kerülök most be. Most benn vagyok az első vastag fal mögött, körülbelül 6 méterre vagyok a kamerától, és bekerülök a második vastag fal mögé. Körülbelül 1 méterre vagyok a kamerától, és most tiszta vétel van. Most körülbelül 3 méterre vagyok a kamerától, egy vastag fal, az első vastag kerülök most be. Most benn vagyok az első vastag fal mögött, körülbelül 6 méterre vagyok. Most benn vagyok a második vastag fal mögött, távolodok a kamerától, távolodok. Körülbelül 10 méterre vagyok most a kamerától. Nem tudom, jelenleg nem látom milyen a jelerősség, de elindulok visszafelé, és megnézzük, hogy változik ez a falak és a távolság változásának hatására. Most értem a második falhoz. Második falat elhagytam, körülbelül 6 méterre vagyok a kamerától, közeledem, most érek az első falhoz, az első falat is elhagytam, most a kamerával egy helyiségben vagyok, körülbelül 1 méterre a kamerától, illetve a vezeték nélküli vevőegységtől. Már látom, hogy teljesen jó a jel. Most ugye már ti is láthattok engem. Visszatértem ide a kamera elé.
Szerintem minden a legnagyobb rendben működött. Leveszem ezt a mikrofonegységet, és most kikapcsolom a kamera felvételt. You heard the sound of another microphone again, which it's on my current recording device. What we are testing is that a transmitter with its microphone and the receiver with a camera connected thereto. Now I'm going to try it in open ground, 50 meters long, which is between the two road columns. What transmission capability does this device have? Here is the camera. I turn on the camera first, which happened, then I turn on the wireless microphone. És valóban a kamera kijelzőjén jól látszik, hogy az audiójel az megfelelő mennyiségben beérkezik a kamerába, tehát akkor most elindulok, és megnézzük a hatótávolságot. Tehát elindulok most, és megnézzük a hatótávolságot. Ez körülbelül egy 5 méter, amit jelenleg megtettem. Ez 10 méter körül van. Ez körülbelül 20 méter, 20 méter, tovább megyek. És most megnézzük, hogy az 50 méter szabad területen valóban érvényes-e. Itt az 50 méter, meglátjuk, hogy ez valóban érvényes erre a kis mikrofonra. Körülbelül 30 méter. Megvárjuk, hogy az autók elmennek, és az autó zaj mellett milyen zaja mellett milyen zajszűrési képessége és hangszelekciós képessége van ennek a kis mikrofonnak. Ez körülbelül 10 méter. Igen. Most körülbelül 5 méterre vagyok. Valószínűleg tartom, hogy hibátlan a felvétel, a felvételi minőség. Jó, nézzük meg. We will now perform a simple efficacy test. Here is this little building, to one side of which I place the camera. There is a lot on the wall, main switch, electrical connections and other. We turn it on, turn on the microphones, Mikrofonokat, és elindítom a felvételt, hogy hol szűnik meg a jel. Tehát most gondolom jól veszi, még mindig veheti, mivel hogy rálátok jól. Így van. Még mindig jól veszi. Hát olyan jó 10 méter és közvetlen rálátással. Nem tudom, hogy ez a közvetlen rálátás közvetlen vételt is eredményez-e. Most bemegyek a faltakarásba. Most csak a sarok van letakarva. Most mindkét fal által le van takarva. Mindkét fal, meg a benne levő nem tudom milyen eszközök, meg villamos berendezések takarják a kettő közötti vételt. Szerintem semmi nincsen, de meglátjuk. Most már teljes rálátásom van a kamerára. A kamera és közöttem teljes rálátás van. Nem tudom, hogy milyen a hangminőség, valószínűleg itt már jó. Meglátjuk. A
A felvételt leállítom. The camera turns off. Overall, can be said that is a beautiful design device, which perhaps not for outdoors or in large auditoriums, but we can use it great for smaller studios, vlogging, karaoke singing, possibly in offices, at family events, where we have a room no larger than 10 meters. It can be our idle voice transmission device.